Sziasztok! Most azt nézzük meg, hogy mi várható a télen. 3 csoportot készítettem össze, mert hogy sokan nézitek meg. 1-es csoport, 2-es csoport és a 3-as csoport a szelenittel, különböző típusú kártyákkal, dönthettek kártyák alapján, dönthettek ásványok alapján. Tehát az lesz a kérdés, hogy mi várható a télen, és hogy milyen témáról szólnak a csoportok, hát ez majd menet közben derül ki, mert azt sem tudom, hogy milyen témája lesz, úgyhogy lehet, hogy mindegyik csoportnak más lesz a témája, de akkor lássunk is hozzá. Kérlek, döntsd el, hogy te melyik csoportot választod, melyikről akarnád tudni, hogy mi várható a télen a számodra, milyen jó vagy rossz dolgok, szóval mi az, ami várható. 4 lapos kirakást hozok, és az első lap azt fogja megmutatni, hogy miről szól a kirakás. Tehát mi lesz a kirakásnak a témája. Szerinted miről? Tehát mi a te élethelyzeted? Ahogyan te gondolod. A második lap azt mutatja meg, hogy milyen valójában az a helyzet, amiről ez az egész szól. A harmadik pedig azt mutatja meg, hogy milyen akadályok merülnek fel benned, vagy körülötted ezzel a témával kapcsolatosan, illetve mi az, ami hiányzik ahhoz, hogy esetleg meg lehessen valósítani. És a negyedik lap pedig azt mutatja meg, hogy végül is hogyan alakul ez az egész, így a tél folyamán, mire számíthatsz, mi lesz ennek a kimenetele. Jó, akkor lássuk, hogy miről szól. Mi a téma? A kardok hercege. Hát, ez egy új ismeret, egy új képzés, egy új tanulás. Lehetséges, hogy akik ezt választották, ők fontolgatnak magukban valamit, hogy bele kellene vágni valamilyen tanulásba. Lehetséges, hogy valamit meg szeretnétek ismerni, vagy most jön szembe veletek, vagy később fog szembe jönni egy tanfolyam, egy képzés, ami akár az is lehetséges, hogy pénzbe kerül, és ez lesz az elgondolkodtató benne. Most nagyon megütötte a szememet ezek a sárga korongok itt is, meg itt is, tehát lehetséges, hogy azok a pénzkiadásra utalnak, de megnézzük, hogy mi van valójában, hogy szükséged van-e rá. A botok hercege jött ki, és nekem ebből az jön, hogy valószínűleg igen, tehát hogy szükséged van erre a tanulásra, és a botok hercege pedig arra utal, hogy elég váratlanul fog ez megjelenni az életedben. Lehet, hogy most még nem is gondolsz rá, de bárhol meghallhatsz egy dolgot, ami felkelti az érdeklődésedet, és utána kezdesz el gondolkodni rajta, hogy akkor ebben lehet, hogy érdemes lenne ezzel foglalkoznom. De megnézzük, hogy lesz-e akadálya, illetve ha lesz, az mi. A botok 4-ese, itt a lezárás lapja jön, ami ugye a botok 4-ese más taróban a harmóniát is jelenti, és itt a lezárás nem úgy értem, hogy ezt a tanulást kell lezárni, hanem lehetséges, hogy bekövetkezik az életedben olyan szituációnak, energiának, gondolatnak, érzelemnek a lezárása,
amire pillanatnyilag te még nem is gondolsz. És elképzelhető, hogy miután ez a lezárás megtörténik benned, és ez lehet, hogy csak energetikai lezárás, lehet, hogy a fizikai síkon megvalósuló lezárás, akkor utána jön ez a lehetőség ilyen szélsebesen, villámgyorsan, tűzszekerek sebességével, és ott kell gyorsan dönteni erről, és lehet, hogy ott lesz az akadály, vagy merül fel benned az akadály, hogy most ez pénzbe kerül, és akkor te mihez kezdjél. Na de lássuk, hogy mi lesz ennek a kimenetele. A császárnő lapja jött ki, ő a bőség, a növekedés, az uralkodó nő, aki kiteljesedett életet él. Tehát én úgy érzem ez alapján, a lapok alapján, hogy elég meglepetésszerű lesz neked ez a következő néhány hónap, mert olyan váratlan események jönnek az életedbe, amit pillanatnyilag most nem látsz. Nem látod azt, hogy lesz egy lezárás, nem látod azt, hogy képes leszel azon túllépni egy szituáción, egy érzésen, és főleg azt nem látod, hogy ennek hozadékaként, mert én azt érzékelem, hogy ennek nagy jelentősége lesz abban, hogy benned ez az igény megfogalmazódik, ez a tanulási tudás, igény és tudás szomj, amit itt a kardok hercege első lapként megjelenít, és gyorsan fog ez történni, szinte egyik napról a másikra, viszont a császárnővel azt mutatják a lapok, hogy ez egy nagyon szuper végkifejletet hoz a számodra, hiszen a császárnő az, aki képes mindenét uralni, az érzelmeit, a tudását, az anyagi síkját, a gondolatait, a szenvedélyét bele tudja tenni, és ezáltal ő olyan növekedést tud elérni mindenben, amit rajta kívül más nem. Azért, mert ő ezt a 4 elemet képes egyszerre alkalmazni, egyszerre használni, és ő képes egyszerre megszelidíteni minden energiát, minden erőt. Úgyhogy akik ezt az egyes csoportot választották, számukra ilyen területen, ilyen témában lehetséges a télen még változás, és nagyon-nagyon pozitívnak látom. Hát köszönöm szépen, hogyha itt voltál, köszönöm, hogyha lájkolsz és feliratkozol, ha még nem iratkoztál fel. Írd meg kérlek, most vagy később, hogy ez hogyan hatott rád. Sziasztok, és akkor üdvözlöm, akik a 2-es csoportot választották. Lássuk, hogy számotokra mi az a téma, amit tartogatnak a lapok. Milyen területen lesz számotokra, vagy jön tanács a térre vonatkozóan, mert az első lap ezt fogja jelenteni, hogy mi az a terület, mi az az élethelyzet, ami nektek mutatkozik az következő két és fél hónapban. A második lap ezt fogja mutatni, hogy mi az, ami valójában van, tehát ezt te gondolod, egy ilyen élethelyzettel kapcsolatosan, és mi az, ami valójában van azzal a dologgal. És a harmadik lap pedig azt fogja mutatni, hogy mi az, ami akadályként merül fel jelenleg vagy később, amikor az már folyamatban van, vagy mi az, ami hiányozni fog ahhoz, hogy az gördülékenyen megvalósuljon. És a negyedik lap azt fogja megmutatni, hogy mi lesz ennek tulajdonképpen a végkimenetele, mit fog
milyen eredményre fog ez jutni. No, hát akkor lássuk, hogy mi az a téma, amit te mondjuk kérdeznél. Az uralkodó. Hát az uralkodó ez itt témaként, ez jelenthet egy olyan személyt, mondjuk, aki te vagy, és akkor a te személyiségeddel, a te élethelyzeteddel kapcsolatosan vagy volnál kíváncsi, de jelenthet egy másik személyt, azt a személyt, akire te vágysz. És ezért megnézzük, hogy mi az a tényleges helyzet. Hát a kardok lovagja. Ebben az esetben azt gondolom, hogy az uralkodó sokkal inkább egy másik személyt jelöl, mert a kardok lovagja arra enged engem következtetni, hogy ez a személy nem is biztos, hogy uralkodó. Lehet, hogy te annak látod, de ő valójában egy jön és megy lovag, aki, ha úgy gondolja, úgy tartja úri kedve, akkor hátat fordít mindennek. És ezt most ezt a kifejezést, hogy úgy tartja úri kedve, ezt most ne negatív értelemben értsétek. Egyszerűen fejlődési szinten még csak itt tart. Lehetséges, hogy az, hogy ti uralkodót láttok benne, ez az, ami számára nagyon vonzó, és ezért újra és újra visszatér, de amikor meglátja, hogy ez mivel is jár például egy uralkodás, akkor megijed és elfut. És ebben semmi nincsen, semmi rossz nincsen, csak egyszerűen az, hogy ő most kvázi tanulja az uralkodást, és lehet, hogy ti nem erre vágynátok, de ettől még a helyzet egészen ezt mutatja. És akkor lássuk, hogy milyen akadályok lehetnek. Hát igen, hát várni kell. A botok kettesével nekem ebből az jön, hogy alátámasztja, amit eddig mondtam, hogy ti egy uralkodót láttok benne, ő viszont még nem tartott, de fejlődik, ezért jön, és amikor ráeszmél, hogy mi is a dolga, akkor elmegy, átgondolja, mérlegeli az ő életét, és közben ezt nektek ki kell várni, és türelmesnek kell lenni. És ez bizony nem mindig egyszerű az a helyzet. Úgyhogy eddig nagyon jól összefüggnek a lapok, és megnézzük a kimenetelt. Hát, a kardok 9-esen mondjuk nem egy pozitív végkifejletet jelent, ha rólad van szó, ha a másik félről van szó, akkor sem. Viszont én mégis azt gondolom, hogy ez nem egy olyan végérvényes végkifejlet, tehát hogy ez mindig és örökké így marad. Sokkal inkább, mint ahogy mondtam, tehát ez a téli hónapokra vonatkozó kirakás, hogy a téli hónapok végére mind a kettőtöknek kezd ebbe belefájdulni a feje. A te részedről, aki várja, hogy most mit csinál ez a másik személy, azért, mert kezdesz belefáradni, hogy most nem tudod, hogy mit akar valójában, hogy ő tényleg uralkodó, vagy tényleg csak egy kis lovagocska, miért jön újra, és miért megy el újra, és ettől lesznek rossz éjszakáid. A másik személynél meg pont fordítva, tehát, hogy ő olyan sokszor megrémül közben attól, hogy neki mi mindent kellene megtanulnia, mi mindent kellene magára szednie tudásban, erőben, érzelemben, hogy ebbe fájdul bele a feje, és emiatt nem tud aludni. Mert lehetséges, hogy ott van benne a neked, vagy magának megfelelési kényszer is, viszont egyelőre még nincs meg benne az a kellő önbizalom sem, ami ahhoz kell, hogy ezt ő elmerje hinni, hogy ő erre képes.
ezért még csak lovag, ezért még csak kardok lovagja, és ezért még csak a fejében gondolkodik, és a fejével nem látja a megoldást. Ha viszont áttérne végre arra, hogy bízzon az univerzumban, akkor sokkal könnyebb lenne a dolga, talán neked is könnyebb lenne a dolgod, hogyha ezt az egész szituációt a lovagnak a jövés-menésével együtt azt mondanád, hogy jó, hát legyen úgy, ahogy lennie kell, ha ő még itt tart, hogy fejlődnie kell, mert még nem uralkodó, csak én látom benne az uralkodói lehetőséget, akkor elengedem és hadd fejlődjön, és majd, ha kész van, akkor visszatalál hozzám. Na most ehhez nem elég a gondolatok. Ehhez csak annyiban elég a gondolatok, hogy az eszünkkel meg kell fontolnunk azt, hogy ha bemerjük vállalni ezt az ezzel járó fájdalmas érzéseket, akkor mit tudunk veszíteni, és ha belátjuk azt, hogy semmit nem veszítünk, mert most sincs semmink, és a semmiből nem lehet elveszíteni semmit sem, akkor azt tudjuk mondani, hát akkor legyen. Jön, megy, fejlődik, mi is nekiállunk fejlődni, és akkor legyen úgy. Na, és ez a végkifejlettként kijött kardok 9-ese nekem ezt is magában hordozza, hogy talán néhányatoknál megvan ennek az esélye arra, hogy ez megvalósul, és képesek lesztek ezt a fejfájós, álmatlan dolgot magatokban átformálni, hitté, bizalommá, elengedéssé. Úgyhogy ez a csoport egy ilyen kapcsolati csiki-csukit választott, vagy számokra ez a realitás lehetséges. Köszönöm szépen, hogyha itt voltál, és megnézed. Köszönöm, ha megírod, hogy van-e ilyen az életedben, és ha lájkolsz, azt is, vagy ha még nem vagy feliratkozva, akkor léci, iratkozzál fel, és mindannyiatoknak minden jót kívánok. Sziasztok! Jó, tehát akkor ők voltak a 2-es csoport, és megnézzük a 3-as csoportot választók, hogy számukra mit mutatnak a lapok. A szelenit kis torony. Sziasztok, 3-as csoport. Szelenit toronnyal első lap azt fogja megmutatni, hogy miről szól ez az egész kirakás, mi az, amire ti alapban kíváncsiak lennétek. Tehát az első lap ezt fogja mutatni. Aztán a második lap pedig arról fog beszélni, hogy az első lap az ti gondoljátok, hogy úgy vannak a dolgok, és a második meg azt mutatja meg, hogy vannak valójában azok a dolgok. Ténylegesen mit mutatnak az energiák, a harmadik pedig az, hogy mik azok, amik akadályozzák ezt az egészet, vagy mi hiányzik belőle, vagy mi kellene ahhoz, hogy működjön. És a negyedik pedig azt mutatja meg, hogy a tél végére, ott március elejére, közepére, hogyan alakulhat ez az egész, hogyha az energiák nem változnának a mostanihoz képest. Tehát akkor megnézzük, hogy miről szól ez egy új dologról. Hát néhány esetben gyermekről, de többségében inkább valami új dologról, tehát valami újbakezdésről, újrakezdésről szólhat, és megnézzük akkor, hogy mi ez az újrakezdés. Hűség. Az is lehetséges, hogy a hűség fogalmának az újraértelmezése. Kihez és mihez vagyok én hűséges? És itt most
Ezzel kapcsolatosan jön az, hogy nagyon sok esetben mm, tévesen értelmezzük ezt a hűség fogalmát, illetve hogy mihez vagyunk hűségesek. Hűségesek vagyunk egy gondolathoz, egy elképzeléshez, hűségesek vagyunk egy olyan emberhez, aki például nem mutatta eddig azt, hogy mi különleges érdeklődést generálnánk benne, csak mi akarjuk azt hinni, hogy majd egyszer meg fogja ezt mutatni. De ez a gyermeklapjával azt is jelölheti, hogy ráébredsz arra, hogy nem fogja mutatni többé. És akkor minek legyek hűséges olyanhoz, vagy miért tartsak ki egy olyan szituációban, ahol engem nem annak értékelnek. És itt a női léleknek az egyik nagy kihívása az, hogy azt hiszi, hogy az a feladata, hogy meg kell menteni a férfit, és a legtöbb esetben nem erről van szó. Még csak nem is arról, hogy uralkodni kell a férfin, hanem sokkal inkább arról van szó, hogy a nőnek magán kell uralkodnia, magát kell megmentenie, magát kell értékessé tennie, magához kell hűségesnek lennie, ahhoz, hogy a férfi akarja ezt a csodát, aki te vagy. És ezt csak úgy tudod elérni, hogyha magadhoz vagy hűséges. És ez egy új fajta, egy teljesen új nézőpontot, egy teljesen új megközelítést igényel. Ezt jelentheti a gyermek, ha nem valódi gyermekvállalásról van itt szó, amit elkötelezetten akarsz, tehát ezt is jelenthetné, de azt hiszem, hogy ez nagyon kevés esetben lehetséges, vagy valószínű, hogy ezt jelenti, sokkal inkább ezt, hogy a nézőpontváltásra kerülne itt sor, akik ezt a csoportot választják, hogy ahhoz, hogy az a szeretett személy, vagy akit te szeretnél, vagy lehet, hogy nincs is kiszemelted, csak szeretnél valakit, aki téged úgy értékel, annak, aki vagy, ahhoz először magadhoz kell hűségesnek lenni, magadat kell olyan szépnek, jónak, okosnak, csodálnivalónak látni, akit majd az a személy is látni fog. Tehát nem kell kigondolni, hogy ő milyen legyen, mert nem az a lényeg, hogy ő milyen legyen, hanem hogy te milyen legyél, és téged akarjon megszerezni az a személy. Mert te annyira olyan vagy, amire ő vágyik, ezért ő mindenre hajlandó, de ehhez neked kell. És mi hiányzik ehhez? Hát, az a magányos valaki, aki képes magába fordulni, aki képes elmélyedni az ő világába, és képes meglátni. Amennyiben már egy meglévő kapcsolatról gondolkodsz, akkor ez a személy lehetséges, hogy ő annyira magában van fordulva, annyira magával van elfoglalva, hogy a te szépségedet, a te csodádat, a te kisugárzásodat nem is látja. És ez mint ennek a megvalósulásnak az akadályozója lehet, de lássuk, hogy mire megy ki. Kijött ugye a katonatiszt, amiből nekem az jön, hogy ebből nem lesz hogyha ő nem változtat, ha csak magával és befelé fordulással van elfoglalva, akkor ebből nem lesz egy elkötelezett, csodás szerelem, ebből nem lesz egy nagyon
mély kapcsolódás, bármennyire is te képes vagy, de ez csak a tél végét jelenti. És nem azt jelenti, hogy soha nem lesz helyette másik, hanem ez azt jelenti, hogy ha van egy ilyen személy, aki csak erre képes, akkor neki nem te leszel a nagy ő. Ő vele nem lesz meg a nagy szerelem, ő vele csak egy ilyen viszony lesz, ami nem is állandó partnert jelent, hanem jön, aztán vagyunk egy darabig, és akkor tovább áll. És ennek tükrében még inkább azt mondom, hogy magaddal kell foglalkozni, mert ha te ragyogsz, és te értékesebb vagy, napról napra értékesebb vagy, akkor ezek az ilyen típusú emberek, mint ahogy itt is van, hátat fordítanak neked. És akkor nem ők akarnak már hozzád jönni, hanem majd érkezik valaki, aki a te ragyogásodat látja, aki messziről meglátja a ragyogásodat, és elkezd hozzád közeledni. És nem egy ilyen, aki ott áll, és magába fordul, és az ő problémáival van elfoglalva. Hát, akik ezt a csoportot választották, számukra ez egy megfontolandó dolog, hogy akarják-e ezt, vagy a jelenlegi dolgokat viszik tovább, semmi nem kötelező, amit mutatnak a lapok, azok egy lehetséges energia, és csak rajtad múlik, hogy belevágsz-e, foglalkozol-e vele, akarsz-e változást. Ha akarsz változást, akkor lehetséges, de ne várd azt, hogy csodák történnek, hogy egy nap alatt, mint ahogy például az oldások sem egy nap alatt, vagy egy elmorzsolt imától indulnak be, vagy oldódnak fel. Beindulni beindulhat, de nem biztos, hogy végigmegy. És azt is többször kell, sokszor, és főleg, hogyha több generáció óta öröklődik, akkor nagyon mélyen van, és nagyon sok energiát igényel, és ez is ezt mutatja, hogyha te valódi érzésekre, mély érzésekre vágysz, akkor kitartónak kell lenned magaddal szemben, és meg kell tapasztalnod azt, hogy azok, akik magukkal vannak elfoglalva, akik csak ilyen kalandos viszonyt akarnak, azoknak ki kell pörögni az életedből ahhoz, hogy te azt kapd meg, amire vágysz. Köszönöm szépen, hogyha itt voltál, köszönöm, ha lájkolsz, nem vagy még feliratkozva, akkor feliratkozol, ha megírod, hogy mit gondoltál, és mindannyiótoknak minden jót kívánok, sziasztok!